Teszteltem már egészen drága perifériákat is a csatornámon. Ezek mind nagyon jók voltak, de mi van akkor, ha valaki nem akar kiadni egy vagyont fejhallgatóra, egérre vagy billentyűzetre? A SteelSeries Glow Up erre jelent megoldást. A gyártónál ez a kategória olyan termékeket foglal magába, amelyek megfizethető áron nyújtanak prémium minőséget. Kaptam is egy jó nagy csomagot, ami a következő termékekből áll. Aerox 3 Wireless Ghost egér, Apex 3 billentyűzet, Nova 3 fejhallgató, valamint QCK Prism XL legérpad. Kezdjük az Aerox 3 Wireless-tel, ami ugye egy egér, és ezt használom már lassan 3 hete. Ő egy picit kilóg a többi termék közül, mert egy fokkal drágább, mint mondjuk a Rival 3, ami olcsóbb. Azonban az Aerox 3 persze többet is tud. Ha ismerős az egér, akkor ez nem véletlen, mert tavaly teszteltem még egy vezetékes Aerox 3-at. Azonban az Aerox 3 Wireless bőven nem csak abban különbözik, hogy vezeték nélküli, sokkal több eltérés van. Na de kezdjük az elején. A Ghost egy picit áttetsző, nekem kicsit ilyen jeges, fagyasztott hatása van. Van az Aerox 3 Wirelessből egy Snow változat, ami fehér és az nem átlátszó. Nagyon jól néz ki szerintem, és ez a design még jobban átengedi az RGB világítást. Mint látjátok, mésértárcsos egérről beszélünk, hála ennek az egér mindössze 68 grammot nyom. Ennek ellenére az egér stabil és nagy erő kifejtésére sem nyomódik be. És attól, hogy az egér nincsen 100%-ban leburkolva, még strapabíró. Az Aqua Barrier technológia IP54-es szinten fröccsen is állóvá teszi. Az egér amúgy nem túl nagy, de nekem mégis kényelmes volt a használata. Nagyon jó a markolata, határozottan rá lehet fogni használat közben. Az egér a TrueMove Air szenzort kapta meg. Ez a SteelSeries saját szenzora, ami a PMV 3335-re épül. Ez egy nagyon jó és bevált szenzor hosszú évek óta. Nagy előnye, hogy energiatakarékos. Az egér akár 200 órát is kibír egy feltöltéssel a SteelSeries szerint. Persze ez egy maximális érték, ha bekapcsolod rajta az RGB-t, felveszed a fényerőt, akkor hamarabb lemerül, de nekem még így is kibírt max fényerőn egy hetet. Amúgy meg ha lemerül, akkor sem nagy baj, mert 15 perc töltés 40 óra használatot fog neked eredményezni az USB-C porton keresztül. A szenzor CPI értéke 100 és 18 ezer között állítható 100-as lépésekben. A pontosságra nem volt panaszom, nem vagyok profi játékos, de kompetitív gamingre is simán alkalmas szerintem. A vezetékes Aerox 3 szenzora egyébként teljesen más, itt a maximális CPI csak 8500. Bár megjegyzem, ez volt a főegerem hónapokig, és még ezzel sem volt semmi bajom. Az egérben a gombok egy icipicit hangosabbak, mint amiket én megszoktam, de ezek is jó minőségűek, 80 millió kattintást ígérnek rájuk. Az Aerox 3 és Aerox 3 Wireless mind PTFE talpakat kaptak. Kiváló a csúszása, egy teflon talpú egérhez képest azonnal érezni a változást. A Quantum 2.0 vezeték nélküli technológia pedig a késés gyakorlatilag teljesen eliminálja. A kapcsolat nekem stabil volt, sosem szakadt meg. Amúgy Bluetooth is van benne, ha mondjuk laptophoz használnád. Vezetékesen is működik az USB-C kábelen keresztül. Azonban mit ér egy jó egér, ha nincsen hozzá egy jó egérpad? A SteelSeries QCK Prism XL egérpadot is megkaptam tesztelésre. A QCK széria évek óta híres a jó minőségéről, erre egy rossz szavam nem volt a tesztidőszak alatt. Szövetből van az egész, jól csúszik rajta az egér és könnyen tisztítható. 90x30 centis méretével gond nélkül ráfér egyszerre az egér és a billentyűzet. Emellett van még rajta egy kétzónás RGB világítás. Na most ezekkel az a probléma általában, hogy nem simulnak ki rendesen akár hónapok alatt sem, de a SteelSeries megoldotta valahogy, ahogy kivettem a dobozból, az asztalon teljesen sima volt. Teljesen jól tapad, nem csúszkál az asztalon. Egyedül annyira a panaszom, hogy az 1,8 méteres USB kábel nem húzható ki belőle. A QCK termék családban egyébként még többféle egérpad is van különböző méretekben. Jöjjön a SteelSeries Apex 3 billentyűzet. A minőséggel nem volt bajom, de meg kellett szokni, hogy ez egy membrános billentyűzet. Nekem 6 éve csak mechanikus billentyűzetem volt, de nem tagadom, a membránnak is vannak előnyei. Ezen például simán lehet némán gépelni. Leginkább akkor is ajánlanám, ha neked fontos, hogy halk legyen a billentyűzet. Persze itt nincsen taktilis visszajelzés és sokkal puhábbak a billentyűk. Kétségkívül ennél jobb membrános billentyűzetem még sosem volt, de drágább is, mint a többi ilyen. A billentyűzethez jár egy mágneses csuklótámasz. A kábelt három csatornában rendezhetjük el. Ami még tök jó, hogy IP32-es vízállósággal rendelkezik, ez tök hasznos. Kapunk egy hangerőszabályzó görgöt, alatta pedig van egy média vezérlő gomb. Egy lenyomásra megállítja a zenét, kettőre lépteti, háromra pedig visszalépteti. Szerencsére itt jelen vannak a NumLock, CapsLock és WindowsLock visszajelző ledek, ezeket manapság sok gyártó lespórolja. És végül az utolsó termékünk az Arctis Nova 3 fejhallgató. Ahogy látjátok, vezetékes és RGB világítással rendelkezik. Ez már az 5. SteelSeries fejhallgató, ami nálam van, de a kényelemre egyiknél sem volt panaszom. A Comfort Max Pant a Nova szériában még jobb, mint az előző termékekben. És végre itt már lehet állítani a fülek méretét, ezt az Arctis széria nem tudta, itt van benne egy ilyen csúsztató mechanika, persze mindkét oldalon.
és így nagyobbra vagy kisebbre lehet menni. A párnák is zseniálisak, memóriahabosak, és nem izzad benne a fejem egyáltalán. A 253 g-os súlyával nem mondható nehéznek. Aktív zajszűrés nyilván nincsen benne, de a passzív szűrése elegendő, ha rajtam van, nem hallom a gépen ventilátorát, és nekem ez a legfontosabb. USB-C van rajta, de kapunk hozzá egy jack kábelt, valamint egy hosszabbítót. Ezekkel a kábelekkel jó PC-hez, laptophoz, konzolhoz, telefonhoz, vagy akár Nintendo Switchhez is. Bal oldalt van rajta a hangerőszabályzó, egy mikrofonnémító gomb, valamint az USB-C port. A füles jobb oldalán csak az RGB kapcsolója van. A Nova 3 megkapta a második generációs Clearcast mikrofont, nézzük meg, hogy milyen hangja van. A SteelSeries Arctis Nova 3 mikrofonja tökéletes arra, hogy Discordon mondjuk a barátaid hallják, hogy mit mondasz, de streamelni, videót felvenni ezzel nem érdemes, egy fejhallgató mikrofonja nem elég nagy ahhoz, hogy mondjuk beleférjen egy nagyobb kapszula, ami jó hangminőséget rögzítene, de szerintem egy gamer headsethez képest ez a hangminőség nagyon jó. Ami a hangzást illeti, a mély basszus rajta kicsit gyenge, de ez gamer fejhallgatóknál megszokott, mert így jönnek ki az irányok, a robbanások és a lövések a játékokban. A mély tartomány többi része gamer headsethez képest már jó és van benne erő. Nyilván utazáshoz, zenehallgatáshoz, irodai munkára nem ez a legjobb fejhallgató, de ha játszol és néha videókat nézel, valamint Spotify-ról hallgat zenét háttérben, arra tökéletes lesz. A SteelSeries termékek mellé még egy szuper szoftvert is kapsz, ami nem más, mint a SteelSeries GG. Itt látható jelenleg a SteelSeries GG program, és ennek rengeteg remek funkciója van. És mindjárt látni fogjátok, de sokkal többet tud, mint az eszközök egyszerű állítgatása. És ha már eszközök állítgatása, ezt megtehetjük itt a GG-n belül az Engine szekcióban. Itt van az összes SteelSeries eszközöm, hát van egy pár. Mondjuk ha rámegyek az egeremre, akkor itt látom, hogy ugye fel van töltve. Itt lehet állítgatni a DPI-t, és itt van minden beállítása, gombokat lehet állítgatni, illetve a ledeket is. Az Apex 3-nál is lehet egyébként a gombokat programozni, nekem az M6 most éppen az F16, ami a kamerám elrejtése az OBS-en belül, amit streamek közben szoktam használni, de persze ha bármelyik gombra rámész, akkor nagyon sok funkciót hozzá lehet adni. Ennek is lehet állítani a világítását, kijelölhetem a különböző zónákat, és itt vannak az effektek. A beállításoknál pedig itt van a polling rate, amit 1000-re kell rakni, mert így a legjobb. Na de ami lenyűgöző, az a QCK Prism egérpad. Nyilván tudom állítani a színét, le tudom venni a fényerőt, de ez itt még nem minden. Ha az appokhoz megyünk, itt van egy nagyon jó funkció. Mint látjátok, van rengeteg alkalmazás, amit lehet használni, nekem a kedvencem a Discord. Amúgy erre képes az egér, a billentyűzet vagy a Nova 3-as fejhallgató is, de most az egérpadot fogom megnézni. Ha mondjuk Discordon kapok egy értesítést, tehát egy üzenetet, akkor a színe legyen piros. Vagy ha lenémítom magam, akkor az egérpad világítson kéken. Amúgy egy picit más és sokkal drágább termék, az Arctis Nova Pro Wireless vevő egysége képes arra, hogy a Discord értesítéseket még ki is írja a képernyőjére. De ha kell, az még kiírja a gép hőmérsékletét is, tehát rengeteg hasznos funkció van itt a GG-n belül. De ez még csak a Discord volt, ahogy látjátok, van még rengeteg játék is, ezekkel mind képes együttműködni a GG, és akkor a játékon belül bizonyos eseményekre fog reagálni a SteelSeries perifériád. A Sonarról a csatornán már rengeteget beszéltem, ez egy fullos hangkeverő streamereknek, gamereknek és átlagfelhasználóknak egyaránt nagyon hasznos. És megjegyzem, nem csak azért mondom ezt, mert a SteelSeries szponzorálta a videót, hanem azért is, mert mielőtt megkerestek, én már használtam ezt a Sonart. Itt a mixeren különböző csatornák hangerejét szabályozhatod, itt mondjuk a játék hangerejét, vagy a Discord, vagy Skype, Teamspeak, akármi. Ami érdekes itt, az a média, nekem a Spotify van hozzáadva ehhez a csatornához. Ha a fejhallgató ikont lehúzom mondjuk nullára, akkor én nem hallom a zenét a fejhallgatómban. Viszont van itt egy ilyen ikon, ami a stream csatornát jelzi, ami most max hangerőn van, tehát a streamem ugyanúgy hallja a zenét, de én a fejemben nem. Ugyanez van itt a chatnél, csak fordítva, tehát a stream van lenémítva, a fejhallgató pedig max hangerőn. Tehát ha éppen streamelek, de valaki Discord hívásban mond valamit, amit nem igazán kéne, hogy a stream halljon, akkor ezt ezzel meg tudom tenni, és akkor a játék hangja vagy a zene még ugyanúgy hallatszódik a streamben, tehát nem kell az egész desktop audiót lenémítanom. Minden csatornán van egyébként egy equalizer, ha mondjuk itt kiválasztom a játéknál a Valorantot. Például itt ez a profil kiemeli a lépések hangerejét és a bomba hangerejét. A chatnél szintén van egy equalizer, de ami érdekes, hogy egy zajszűrést rakhatsz a barátaid hangjára, tehát ha valakinek nagyon rossz a mikrofonja és zúg, akkor te ezzel nem fogod hallani. A médiánál ugye a zenékhez én meg készítettem egy saját equalizer profilt a Nova Pro fejhallgatómhoz, de itt is van számtalan nagyon jó alapból, filmekhez vagy zenékhez egyaránt. Ha nem értesz az equalizerhez, nem tudod, hogy mi az, akkor is itt vannak ezek a nagyon jó presetek mindegyik csatornához, amiket használhatsz. És végül a Sonarban még javíthatsz a mikrofonod minőségén is, itt is van egy equalizer, amit speciál most én csináltam, de vannak persze presetek ehhez is, mindenféle mikrofonokhoz,
vagy hangprofilokhoz. És itt van a Clearcast AI zajszűrés, amit stream közben szoktam használni. Kiszedi a billentyűzet hangját és a háttérzajt szinte tökéletesen eltávolítja, a Clearcast AI zajszűrés szerintem tökéletes. Ja, és a legjobb az egész GG-ben, mindegy, hogy milyen egered, fejhallgatód, billentyűzeted van, a Momentset és a Sonart használhatod bármilyen eszközzel, nem is kell hozzá SteelSeries perifériát venned. Az Aerox 3 Wireless-t egy egyetemi ajánlást kap tőlem, jelenleg ez a fő egerem, mint elmondtam. 30-40 ezer forint, ahogy mondtam, ez egy fokkal magasabb kategória, mint a többi termék a videóban. Úgy gondolom, mindent megkapunk az egerben, amit ennyi pénzért elvárhatunk. Az egérpad 15-20 ezer forintos ára átlagosnak mondható a többi jó minőségű ledes egérpad között, de ez a szoftver miatt kiemelkedő szerintem. De ha neked ez nem tetszik, mert nagyobb kell, kisebb kell, vagy nincs szükséged a ledre, akkor találsz még a QCK szériában rengeteg más egérpadot. Az Apex 3 azoknak lesz jó, akik kifejezetten membrános billentyűzetet akarnak. 25-30 ezer forint, ennyiért viszont már lehet kapni egészen jó mechanikusokat is. De ha neked azok nem tetszenek és egy halk, könnyű vízálló alternatívát szeretnél, itt van ez is. A Nova 3 30 ezer forintért pedig szerintem egy fantasztikus választás. Minden termék linkje ott lesz a videó leírásában. Köszönöm a SteelSeriesnek a támogatást, nektek pedig a figyelmet. Találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!